hogy tudta belopni magát ilyen csínytevésekkel is a diákoknak a szívébe, hogy egy alkalommal bejött, azt hiszem, hogy vagy évvége volt, vagy éppen évkezdete, de inkább talán évvége lehetett, amikor belibbent az osztályba, és fölírta a táblára, hogy fing. És utána elkezdte írkálni, hogy űrgyűrű fütty, seglehelet, ilyenek. Hát mi kell egy diáknak, persze, ugye, hogy hát egy tanár ilyent fölír. És hát jó lajstrom lett, hogy még, na ki tud még szinonimákat, és akkor ilyeneket. És akkor fölír. Mi lett a vége ennek? Hát nagy röhögés. Nagy röhögés. Hát most már nem tudom, mert lehet, hogy valahova föl is írkáltuk akkor a füzetbe. Igen. Tanár volt, akinél szégyen volt nem tudni. Röbb dolgozatot írtunk, gondolom ezt később is így hívták, így hogy röbb doli, és helyesírás. Diktálta a szavakat, és írni kell. Hogy nem, hát az nekem nagyon úgy látszik, hogy nagyon nem sikerült, mert nem úgy látszik, aztán látszott is az eredményből. Bejött az osztályba az ajtón, és ahogy bejött, becsukta az ajtót, rám nézett. Tudtam, hogy... És az, ahogy osztotta a dolgozatokat, és azt mondja, hogy nem szégyelled magad jó szavaló létedre, ilyen, akkora egyest írtam. Hát ez volt az egyetlen egyesem, meg aztán soha többet, előtte se, meg utána se. De szóval ezzel azt akarom mondani, hogy tényleg az ember lelkismeret furdalása volt, ha nem készült úgy föl. Hát szinte nem múlt el hónap, hogy valamilyen színházi esemény ne legyen, vagy Budapestről, vagy Magyarországról jöttek különböző színháztól előadásokat tartani. Azon kívül Újvidéki és a Szabadkai színházból is jöttek, és olyan nem lehetett, hogy egy gimnazista nincs jelen. De a tanárok is jelen voltak. Sajnos, ha ma elmegyünk színházba, igen, és olyan előadás van, ugye, amit illene, hogy egy tanár is ott legyen, igen, hát nem igazán. És nem tudok visszaemlékezni, hogy melyik évben indította be a résesteket az olvasóterembe, a könyvtár olvasótermébe. Hát az is mindig tömve volt, mindig tele volt hallgatósággal, részben diákokkal, de a lakosok is jöttek, az érdeklődők is. Hát lehetett ismert, hát itt ismertem meg imádott írónőmet, Szabó Magdát, ő is itt volt. Kiváló színészeket, mint például Sinkovics. Ott az ember élőben hallani, nem csak a színpadon, igen, hanem inkább testközelben hallani az ő gyönyörű hangját és az ő előadásmódját. Persze
Tóth Ferenc nagyon szerette őt, ahogy szavalt, meg a feleségét, és hát ezek is olyan csodálatos élmények, és hát talán meg is látszik ezen a generáción az ő hatása. És sűrűn leveleztek egyébként? Hát nem túl sűrűn. Én azt hiszem, hogy minden levelet elhoztam, ami ez a néhány. És akkor ez ilyen üdvözlő, talán ez a március 8-a üdvözlőlap? Igen, ez az ő kézírása, de viszont Csernik Attila műve. Ők nagyon jó barátok voltak, sokat együtt is dolgoztak, amíg Újvidéken éltek, és hát ezt is azért tettem oda, mert hát méghozzá 2 embertől van. Ugye ez az ő kézírása, ez viszont a Csernik Attila műve. És azt el lehet mondani akkor, hogy miután befejezte a tanári pályáját, utána már nem diákként, hanem barátság kapcsolat alakult nem is volt szabad magáznunk. Addig ő is magázott bennünket, de már amikor az érettségi banketünk volt, akkor már azt mondta, hogy ő is, meg a Sós József is, hogy innentől kezdve barátok vagyunk, és nem tanár-diák, és tessék engem tegezni, és valahogy nem is esett nehezünkre tegezni. Akkor elmondta, hogy milyen volt tanárként, és akkor milyen volt barátként? Hát barátként is ugyanúgy nagyon jó volt. Csak mondom, a munka, az ő munkája, a mi munkánk nem engedte meg azt, hogy sokat találkozzunk. De amikor találkoztunk, akkor ugye mindenki a családjáról mesélt, a munkájáról mesélt, tehát minden egyes találkozás szép élmény volt, és hát borzasztó fájdalmas volt a búcsú tőle. Sokszor eszembe jutnak ő is, meg Klár is, a felesége. Nagyon jó tanár volt, nagyon kedvesek voltak. Amikor szavalóversenyekre készített föl, itt laktak ebbe az épületbe, a múzeum mögött, és néha egész késő estébe ment már a gyakorlás, már a Klára szólt rá, hogy te engedj már haza az Editet, hogy pihenjen meg, holnap iskola van, mikor tanulja meg a leckét, meg hát már biztos aggódnak a szüleim is.